Üdvözlöm Önöket itt innen a Pillangó Teniszparkból, ahol a vendégünk Venic István, illetve Bándi Dénes. Venic István, akit a Pillangó Teniszpark gondnokaként ismerhetünk. Szervusz István! Szervusz! Azt szeretném kérdezni, nézők nagyon kíváncsiak már rá, hogy mióta jársz te ide a Pillangó Parkba? 18 éve járok. És ez alatt az idő alatt milyen sikereket értél el? Mert úgy tudjuk, hogy egyénileg te versenyeztél itt, Igen, nagyon komolyan. Igen, 82 és 86 között én értem el a legjobb eredményeimet. 4 egyéni, 89 vegyes páros és 8 férfi páros. Győzelmet jelentenek ezek? Győzelmek, igen, és a többi ezüst meg a bronzérem, és nagyon-nagyon jó társaság volt. Ez alatt az idő alatt te voltál a itteni női csapatnak az edzője is, ha jól tudjuk. Igen, voltam, és életem egyik legboldogabb 3-4 éve volt, pontosan nem tudom, napra. Hát annyit tudok mondani, hogy csodálatosak voltak. A lányok nagyon-nagyon jó teniszeztek, csodálatosan. És eredményes volt a... Eredményes, igen, a harmadosztályba felhoztam őket az első osztályba. Az szép eredmény, tehát akkor az első osztályig meneteltél velük. Igen. Na most Bándi Dénessel az oldaladon te itt a Pillangó Parkban vállaltok teniszoktatást. Igen. Ha ezt jól tudjuk. Vállaljuk természetesen, de erről inkább beszéljen a Dénes, úgyhogy ő a segédedző. Hogy néz ki ez, Dénes? Hát úgy néz ki, hogy itt a környező iskolákkal felvettük a kapcsolatokat, és ingyenes oktatást végzünk. Tehát akkor ez teljesen ingyen és bérmentve van. A civilektől kezdve bárkivel foglalkozunk. Tehát akárki jöhet ide. Akárki bejön az utcáról. Labdát biztosítotok? Labdát, ha kell teniszütőt, de nagyon jó, hogyha van egy saját teniszütője a játékosnak, ugye azt meg kell szokni. Persze. És tehát így néz ki ez a 6-8-10 éves kortól fölfelé bárkivel foglalkozni. Értem. Na most ismét sziget kérdezlek, Pista, hogy a hétvégén lesz az október 4-e, 5-ei férfi egyéni, illetve férfi páros teniszverseny itt a Pillangó Parkban. Mik a kilátások? Hány nevezőt várhatunk? Hát mi először is mindenkit szeretettel várunk, és férfi egyénibe legalább 20 induló, ami azt jelenti, hogy minimális, amíg rossz idő esetén is 16, de lehet, hogy 20-nál jóval több induló. A férfi párosban pedig 10 fölül, 10 fölüli páros, szóval párosban 10. Na. Értem. Világos. Na most semmi gond. Na most mivel ősz van már, ugye? Igen. Esőnap esetén mikor lesz a verseny? Hát természetesen magától, tehát egy héttel. Tehát akkor egy héttel csúszik a program. Szombat és vasárnap, igen. Egy héttel. Te magad indulsz a versenyen? Indulok mind a két illetve számba. mind a ketten indultok? Mind a két számba, egyénibe is, és párosba is. És férfi párosban is. Hát nagyon szépen köszönöm az interjút. Szívesen, és Viszlát!